Hogy bizony, Dáú? Dobri vecser, úgy bizony, Dáné Pettin, úgy bizony, Dáú. Itten vagyok nagybalcs nővérkémmel. Sziasztok! Félreértés ne essék, a férjem csinálja a videót. Úgy bizony, férjecske. Az az egésznek a csinálja, nagyba egyébként a kisöcsike, és az az egésznek a csinálja, itten vagyunk, nagyba mostan a tóparton, beszélgettünk meg minden. Mindenikét röntben van, nagyba úgy mérsékletesen ittam máma úgy. Igen, mint látjátok, most nem is hoztunk magunkkal alkohol. Sem, de egy kis zöldséget azért zabálok. Így van, befittam, az egészséges, ja. Az lehet. Az egésznek az élet, hogy most egy kicsit egyébként, hogy Dáú, kirándultunk meg, úgy tudom, és annyit tőle egyébként elmondanom még, hogy itt vannak a röbecke egyébként, egyébként nézi nagyba, úgy bizony, Dáú, ezt a csirejót, akkor ugyan lészen, hogy a csár, az a zöcsike le fog egyébként nagyba egyébként kísérni úgy, majdan csumarkazra, úgy bizony, Dáú. És elmentek a fémházba? Elmegyünk a fémkunyhóba, úgy bizony, Dáú, körbenézünk, 5 év után egyébként nagyba egyébként csörbe nézünk, mert mit tudom én, úgy bizony. Így van, én? Ahova én most sajnos nem tudok elmenni. Nem tudsz egyébként elgyűni, mert vizsgázol, mert mit tudom én. És tehát ögyelő, vagy még mit akarsz egyébként, még mondjad egyébként nagyban. Nem, ennyi szerintem akkor. Én vagyok a fogadott nővér. Ja, igen, ez az Évike. Tudom, kérdeztétek hozzászólásban. Igen, mert nem tudtátok egyébként ki, hogy ki a nővér, ő egyébként nagyban, csogadott nővérem, de nem, nadarod érkezik. És igyekszünk vigyázni a Csabira. Elég jó úton halad. Mérsékli az alkoholt, visszafogottabban viselkedik, nem eszik papírt, a kukát kerüli. A kukából eltiltottak. Így van. Eltiltottak nagyban egyébként, hogy a kuka kukába. Közelében nem mert. Tehát a kuka közelében nem. Így is van. Nagyban a hajadat megkóstoltam. Csak szeretné, de az sem fogja. De. És az a lényeg egyébként, hogy még akkor mit mondjuk én? Hát szerintem most átadjuk a Dávidkának, és én veszlek tovább benne nekem. Jó van. Aztán utána visszamegyünk a Csabihoz, ottan folytatjuk nagy a beszélgetést. Nagybegyiként csiszogatunk normálisan. Így van. És itt vannak egyébként, lássátok, a marhanagy barátok. Úgy bizony, Dávú. Marhanagy barátok. Csévike, úgy bizony, Dávú. Drága nőrjek. Jó. Na, akkor ennyi. Na, sziasztok! Dobri lecser újra, úgy bizony, Dáú. Itten vagyok egyébként a fiacskámmal. Nagyban 190 cm magas. 120 kg, úgy bizony, Dá. Lehet vele egyébként cserősködni, meg mit tudom én, úgy bizony. Az az egésznek a lényege, hogy csmarkazra lemegyünk a fémkunyhót, megnézni a fémkunyhót, majd nagyba egyébként elcsőt végén, így van. És, tudom, Dáú, meg még majd egy vidékre is lemegyünk, barátságokat rendezünk, stb. Baráti dolgokat majd megbeszéljük. Tehát itten vannak a nagyba, olyan gyere, fiacskám, úgy van, Dáú, itten vannak a nagy barátok. De ez barátok! Na tehát akkor úgy törvesztük, mert a nagyba fiacskáma azért fogunk egyébként a lemenni, mert ugyanis... 5 éve nem voltál ott. 5 éve nem voltam ott, mert tud rám vigyázni, tehát a röbeckáik, hogyha levisztek, stb. És ők nem tudnak mondjuk csontrolálni mondjuk engemet, hogy mennyit igyanak, vagy igyak. És ők ugye jányok, mert mit tudom, hogy ez a dává. Akkor nem biztos, hogy el tudunk jutni mondjuk Csmarkazig, vagy bármelyik városba, vagy faszon tudja, tehát ahova még le akarunk bármilyen menni. Ez így van. Baráti dolgokat rendezni mondjuk, meg mit tudom én. Ő nagyba majd csontról áll, hogy mennyit igyak, nem mit tudom én. Most is egyébként ugye, hogy nem ittam sokat? Nem ittál sokat. Na, majd csontról áll. Kicsit fölkap a vállára 120 kilójába, kicsit jól elpicsáz, elvalagáz, ad két nyaklevest, aztán ennyi. Minden rönkbe lesz. De hármat inkább, mert hárma vagy a igazság. Na, akkor beérkült, akkor ennyi. Tudom.